Sziasztok, kedveskéim! Ez itt a Titánia TV, ahol ismét a spirituális világ híreit hozom el nektek. Egy rövid, de annál velősebb üzenettel érkezem ma. És most pedig elmondom nektek a tutit. Semmi nem tanít meg jobban az önszeretetre, mint az Ikerláng úton a tőled elforduló férfi. Ugyanis, ha a te fókuszod a férfin van, a tükör oldalán mit fogsz látni? Az ő fókusza is kifelé van. Neked nem lehet kifelé a fókuszod, mert akkor ő elfordul tőled. Kifelé ő is keresni fog valamit. Egy másik nőt, egy munkát, van, amelyik betegséget keres, teljesen mindegy. Egy tényezőt, ami megzavarja őt. Na de ezzel, hogy te visszaveszed az erődet, visszaveszed a figyelmedet magadhoz, akkor mi történik a férfiben? Ő is elkezd befelé fordulni a tükörhatás értelmében. Elkezd ő is gyógyulni, hogyha te visszavetted a figyelmedet, akkor gyógyulni fogsz, és ő is elkezd gyógyulni, és miközben befelé tekintget, mit talál ott? Na mit? Hát téged! Szívesen. Könyörögve kérlek titeket, bárki vagy, aki nézed az adásaimat, a videóimat, hogyha te taróelemzéseket nézel, Facebook profilokat nézegetsz, nem tudom, bizonyos helyekre járkálsz, hidd el, bűnös vagyok én is ezekben a dolgokban. Ellenőrzöd mindenféle módon, úgyhogy esetleg közben hozzád se szól, azonnal hagyd abba, kérlek. Ez 2026 legkeményebb leckéje lesz számodra, és a legcsodálatosabb emelkedést fogod elérni ezáltal. Tehát kilépsz a figyelő üzemmódból, befelé fordítod a figyelmedet. Ugyanis ő nem létezik. A 3D valóság nem létezik. Egyedül az létezik, ami a tudatalattidban élő, és akár sebzett, akár nem sebzett, a 3D az csak egy kivetülés. A férfi nem létezik, ő ott van benned, ő alig várja, hogy te végre ott belül felé fordulj, és elkezdj vele kommunikálni. És amikor az megtörténik, hatalmas áttörést fogsz érezni az energetikai rendszeredben, hatalmas szeretet hullámokat, akkor bekapcsol a telepátia, és olyan útmutatást fogsz kapni tőle az életedben, amit soha senkitől, és akkor fogsz tudni igazán kapcsolódni a férfi oldaladdal. És amikor kapcsolódsz a férfi oldaladdal, mi történik? Hát megjelenik a férfi a külvilágban.